Caitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Srivasadi Gaur Bhakta Vṛnda Shri Krishna Caitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Srivasadi Gaur Bhakta Vṛnda Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Hare Hare, Hare
Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Jaya Prabhupada, Jaya Prabhupada, Prabhupada, Jaya Prabhupada. Jaya Prabhupada, Jaya Prabhupada, Prabhupada, Jaya Prabhupada. Jai Srila Prabhupada ki jai, Shri Radha Sundar ki jai, Sri Siddhanta Sai Vijay Gauranga ki jai, Jai Nitai Gaur Premanandi, Hari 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 Bol. Hare Krishna to all of our guests online. Hare Krishna minden vendégünknek, aki online vesz részt. We started before you arrived. Elkezdtük, mielőtt ide értetek volna. Because we have sort of a shorter program today. Mert ma rövidebb a program. His Holiness Indradyumna Swami Maharaj is here. Őszentsége Indradyumna Swami Maharaj itt van. Indradyumna Maharaj ki jai. Jai. And so there's a festival beginning this morning. És kezdődik egy fesztivál reggel. So we are going to be finished before that begins. Ezért be fogjuk fejezni, mielőtt az elkezdődne. One brief announcement. Egy rövid bejelentés. And that was for this past week. We had one anonymous donor from the United States. Elmúlt héten volt egy anonim adományozó az Egyesült Államokból. There's over 300 million people there, so it's still pretty anonymous. And he did a full Nitya Seva. 300 millió ember él ott, szóval tényleg elég anonim, és egy egész Nitya Szévát befizetett. We are coming, today is the 19th, 20 and 21, Tuesday. So Tuesday becomes the summer solstice. Kedden lesz 21-e, ami a nyári napforduló. And thereafter the sun changes its course
and starts to go, well, here in New Vṛndāvana it's going that away. Itt új Vṛndāvánban akkor elkezd arrafele menni. And that means in the southerly direction. Ami azt jelenti, hogy déli irányba. Which means the days are going to get shorter. Ami azt jelenti, hogy rövidülni fognak a napok. Unfortunately. Sajnos. So this is a good time then to maximize the benefit that you receive from Anitya Seva, and so take advantage of this week. És ez egy jó esély arra, hogy maximalizáld az áldást, amit a Nitya Szévából kapsz, úgyhogy használd ki ezen a héten. You see, I have this ring on my finger. Látjátok, itt ez a gyűrű az ujjamon. I'm not a ring type person. Nem vagyok egy ilyen gyűrűs típus. But this, just to let you know, this stone is part of Lord Nityananda's jewelry. De tudnotok kell, hogy ez a kő, ez az Úr Nityananda ékszereinek a része. Indradyumna Swami Maharaj got it. Indradyumna Swami Maharaj kapta. Like he gets so many other exotic things. Mint egy olyan sok egzotikus dolgot kap. Spiritually exotic things. Ilyen lelkileg egzotikusat. And then it was part of Lord Nityananda's Navaratna that he wore around his armband. Az Úr Nityananda Navaratnájának volt a része, amit a karján hordott. As a armband. Karpántként hordta. Anyway, she told me that when the Lord left the world, then Janava, one of his wives, she brought all of his possessions to Jiva Goswami. És azt mondta, hogy amikor elhagyta ezt a világot, akkor az egyik felesége, Janava, elvitte az összes tulajdonát Jiva Goswaminak. Who was, of course, in Radha Damodar temple. Aki ott volt a Radha Damodar templomban. And it seems that over the years, a lot of those things got unfortunately auctioned off by the pujaris. És sajnálatos módon úgy tűnik, hogy az évek során ezeket a dolgoknak a nagy részét a pujárik aukcióra bocsátották. But this piece ended up at Nityananda Vat or Shringar Vat, and Maharaj was very friendly with the pujari, who then gave it to him. De ez a darab, ez Nityananda Vathoz, vagy Shringar Vathoz került, és ott nagyon jó barátságban volt a pujárival Maharaj, és akkor neki adta. So I asked him if I could wear it for a little while. Megkérdeztem, hogy hordhatom-e egy kicsit. We agreed on Kartik. Kartikban egyeztünk meg. Didn't agree on which Kartik though. Azt nem beszéltünk meg, hogy melyik Kartik. So we're continuing on Caitanya Mahaprabhu's visit to Sri Vṛndāvana Dham. Folytatjuk Sri Caitanya Mahaprabhu látogatását Sri Vṛndāvana Dhámba. And the last Lord Caitanya was in Nandagram. Legutóbb az Úr Caitanya Nandagramban volt. Where there were deities of Krishna and Yashoda, Nanda Maharaj in a cave. Ahol egy barlangban ott voltak Krishna, Nanda Maharaj és Yashoda Devi murtiai igen. And then he went to Kadiravan. Aztán elment Kadiravanba. And now we're continuing. And I'm reading for those who have their books. This is Madhya Lila 1864. A Madhya Lila 18. fejezetének a 64. versétől kezdjük. After seeing the places of Lord Krishna's pastimes, Sri Caitanya Mahaprabhu went to Sheshasai, where he saw Lakshmi and recited the following verse. This is in the along the north petal of Brajmandal. Ez Vrajamandala északi szirmán van. Near Koshi. Közel Kósihoz. When devotees
Well, devotees don't come through what used to be the regular road, the old road. Now they come via the Jamuna High Expressway. Most már nem a régi úton jönnek be Vrindávanba a bakták, hanem a Yamuna motor vagy autópályán. But when you did, then you come immediately. When you enter Vrindavan, you enter in Koshi. De régen, amikor azon az úton jöttünk be, amikor beléptél Vrindávanba, akkor rögtön Kósiban voltál. And egy kicsit arra, yeah, now if you go to, for instance, Nandagram, Jabat, then you'll drive up to Koshi and then go from Koshi to Nandagram. És most, ha Nandagramba vagy Javadba mész, akkor elvezetsz Kósiba, és akkor onnan fordulsz Nandagram felé. Horrible road, but although it's under construction. Borzalmas az út, bár építik. Here, the Sheshashai, this is a deity of Krishna as Kshirodakshai Vishnu. Sheshashai, ő Krishna Murtiak, Kshirodakshai Vishnuként. And there are many pastimes where cowherd boys, gopis, they challenge Krishna to show his divinity. Nagyon sok olyan kettelés van, ahol a tehénpásztor fiúk és a gópik így kihívják Krishnát, hogy bizonyítsa be az isteni mi voltát. Because on certain occasions Krishna tells them, oh, you can't do this, you can't do that, or you can't say that because I'm Supreme Personality of Godhead. Because bizonyos alkalmakkor Krishna mondja nekik, hogy hát ezt nem csinálhatod, azt nem csinálhatod, vagy ezt nem mondhatod, mert én vagyok az Istenség legfelsőbb személyisége. So then they say, all right, well then you should prove it. És akkor mondják neki, hogy na jó, hát akkor bizonyítsd be. So gopis also wanted to see, well, if you're Lord Vishnu, then we want to see you lying on the Seshanag. És a gópik is mondták neki, hogy jó, hát ha te az Úr Vishnu vagy, akkor szeretnénk látni, hogy Seshanágon fekszel. And of course at that time Srimati Radharani was also there. És akkor Srimati Radharani is ott volt. So, and she's Lakshmiji. És ő Lakshmiji. That's why here it says that Lakshmi Deki, that he saw Lakshmi Devi. Ezért mondja itt, hogy látta Lakshmi Devit. So, there was a lake. Van ott egy tó. And Lord Krishna told Srimati Radharani, okay, I'll be Vishnu and you be Lakshmi. És az Úr Krishna azt mondta Srimati Radharaninak, hogy rendben, én leszek Vishnu, te pedig Lakshmi. But she didn't want to be Lakshmi. De ő nem akart Lakshmi lenni. So then a little argument went on for a little while. Elkezdtek vitatkozni, ami egy darabig folytatódott. And then finally she was persuaded. És akkor végül beleegyezett Radharani. So Krishna took four-armed form. És akkor Krishna fölvette a négykarú formáját. And Srimati Radharani took a four-armed form. És Srimati Radharani is négykarú formát And there öltött. was Ananta Sesh. És ott volt Ananta Sesh. On that little lake. Azon a kis tavon. And so Lakshmi was there massaging Krishna's feet. És ott volt Lakshmi, és masszírozta Krishna lábát. When Krishna manifests these forms, they're a little different than, for instance, Kshirodakshai Vishnu. Amikor Krishna megnyilvánítja ezeket a formákat, kicsit mások, mint például Kshirodakshai Vishnu. Kshirodakshai Vishnu is a Amsa, Yasyamsamsa. She is the part of a part of a part of Krishna. Kshirodakshai Vishnu, Krishna részének a részének a része. And so he manifests just certain qualities. És a bizonyos tulajdonságait nyilvánítja meg. But when Krishna takes this form of Kshirodakshai Vishnu, then it's Krishna, Sadaishwarya Purna Bhagavan, that he manifests all the qualities of Supreme Personality of Godhead.
De amikor Krishna veszi föl Kshirodakashayi Visnu formáját, akkor ő még mindig az Istenség legfelsőbb személyisége, fenségeinek mindegyikét megnyilvánítja. So these are quite unique forms that Krishna assumes, and there are quite a few throughout Vṛndāvana. És tehát ezek nagyon egyedi formák, amiket Krishna megnyilvánít, és elég sok van belőlük Vṛndāvanban. Now it's interesting, this verse that Lord Caitanya quotes. Érdekes ez a vers, amit az Úr Caitanya idéz. It's a very famous verse. Ez egy nagyon híres vers. Yatte sujatam charanam buruham staneshu bita shanel priyadadi mahikar kasheshu te natavim atasi yad vyattate nakim svit kurpadi bir brahmadhir bhavad ayushamna. O dearly beloved, your lotus feet are so soft that we place them gently on our breasts, fearing that your feet will be hurt. Our life rests only in you. Our minds, therefore, are filled with anxiety that your tender feet might be wounded by pebbles as you roam about on the forest path. This verse is the last verse of the Gopi Gita. Ez a vers a Gopi Gita utolsó verse. So when the gopis are on the bank of the Jamuna and they're calling out in separation for Krishna. Amikor a gópika Yamuna partján vannak, és annyira hiányzik neki Krishna, hogy hívják. And so it's very interesting that here we're talking about Lakshmi and Vishnu, and Lord Caitanya is quoting this particular verse. Szóval nagyon érdekes, hogy itt Lakshmiról és Vishnuról beszélünk, az Úr Caitanya pedig ezt a bizonyos verset idézi. Lord Caitanya could quote a lot of other verses about Vishnu and Lakshmi. Az Úr Caitanya idézhetett volna számtalan másik verset Vishnuról és Lakshmiról. But you know, if when Krishna is, or when Lord Vishnu is lying down, and Lakshmi is sitting at his feet, you see all those pictures. De ugye amikor Vishnu fekszik, és Lakshmi ott ül a lábánál, láthatjátok ezeket a képeket. Then, you know, sometimes out of love, then she might put her feet right here on the chest. Akkor szeretetében van, hogy a lábát a mellkasára helyezi. Because it's already in her lap as well already. Már eleve az ölében van. So that's a sort of a sign of affection, show of love and affection that's quite standard in Vedic culture. Ez a szeretet kifejezésének egy olyan jele, ami elég általános a védikus kultúrában. And of course here the gopis are saying that they're even afraid to do that because Krishna's feet are so soft. Itt a gópik azt mondják, hogy még ezt is félnek megtenni, mert Krishnának olyan puha a lába. And even their chests are too hard for Krishna's feet. Hogy még a mellkasuk is túl kemény az ő lábainak. So they were very worried that as Krishna is wandering around in the forest, then so many pebbles and thorns and stones that they will actually cause pain to Krishna's soft feet. És aggódnak, hogy ahogy Krishna vándorol az erdőben, akkor annyi kavics és tüske fog fájdalmat okozni Krishna puha lábának. Yeah, I won't get into all the intricacies that's involved in that verse. Nem fogok belemenni a mindenféle részletbe, ami benne van ebben a versben. Just out of curiosity, who knows this verse? Kíváncsiságból ki tudja ezt a verset? Nobody. Senki. Well, it's certainly not the first verse that needs to be on your list to know. Biztos, hogy nem ez az első vers, amit a listátokon kell, hogy legyen, hogy megtanuljátok. But for older devotees, it's sort of a
good verse for meditation. De idősebb bakták számára ez egy jó vers, hogy meditáljanak rajta. So, afterwards, Caitanya Mahaprabhu saw Kaila Tirtha and then went to Vṛndāvana. Crossing the Jamuna river, he went to Bhadravana. So now here is Koshi, and here is the Sheshashayi temple. Szóval itt van Kósi és a Sésasályi templom. And then if Lord Chaitanya is going towards the Jamuna. És az Úr Caitanya a Yamuna felé tart. And on the bank of the Jamuna is this Kaila Tirtha. És a Yamuna partján van ez a Kaila Tirtha. Prabhupada writes that in Bhakti Ratnakar it said that Krishna and Balaram used to play on Kaila Tirtha with the cowherd boys during the entire day. Mother Yashoda had to call them to take their baths and eat their lunch. There's a lot of turtles over there. Nagyon sok ott a teknős. I don't know if you have experience of turtles when you go to the river or you go to the beach. If you get close, they sort of jump in. Nem tudom, hogy van-e róla tapasztalatotok, hogyha elmentek a tengerpartra vagy egy folyó partjára, akkor, hogyha közelmész hozzájuk, beleugranak a vízbe. So here the sport, cowherd boy sport, was trying to catch the turtles. Szóval itt azt játszották a tehénpásztor fiúk, hogy megpróbálták elkapni a teknősöket. And scare all the turtles along the side of the Jamuna. És ijesztgették a teknősöket a Yamuna partján. But the other significance of this place is that Rupa Goswami writes about it in his Lalita Madhava. De a másik jelentőség ennek a helynek, hogy Rupa Goswami ír róla a Lalita Madhavában. And he writes that when Krishna left for Mathura, És azt mondja, hogy amikor Krishna Mathura felé tartott, then Srimati Radharani went into the river here. Akkor Srimati Radharani belement itt a folyóba, and apparently drowned. és úgy tűnt, hogy megfulladt. Of course, Jamuna is the younger sister of Yamaraj. Persze a Yamuna az Yamarajnak a húga, And they're both children of the sun god. és mindketten a napisten gyermekei. So actually, Srimati Radharani went to the sun god, went into the sun planet. Szóval Srimati Radharani igazából a napbolygóra ment, And from the sun planet, then later on, she appeared as Satyabhama. és a napbolygóról pedig később megjelent, mint Satyabhama. When this, what was his name? What was her father's name? Satrajit. Satrajit used to worship the sun god. Satrajit imádta a napistent, And so aside from getting that jewel, he also received the Shamantaka jewel. He also gave him his daughter. És amiatt, hogy imádta a napistent, Satyabhama as a daughter. és ezért megkapta a Samantaka ékszert, és a napisten adta neki Satyabhámát is, és hogy ő legyen a lánya. Now, then, if you go down along the current of the Jamuna, then you come to Vṛndāvana. És hogyha lemegy az ember a Yamuna folyásával egy irányba, akkor elér Vṛndāvana. Well, there's two places go by the name of Vṛndāvana. És két hely van, amit Vṛndāvananak hívnak. Over there is actually Bandiravat, Itt igazából Bandiravat van, which is a big banyan tree, ami egy hatalmas banyanfa,
which was actually descended from the spiritual world. Ami a lelki világból szállt alá. So Krishna's eternal associate. Krishna örök társa. And Vṛndāvana was so big that his branches reached across to the other side of the Jamuna. Vṛndāvana olyan hatalmas volt, hogy az ágai átértek a Jamuna túloldalára. And cowherd boys had ropes, and they would climb, and they would, jump in the water like that. És a tehénpásztor fiúk köteleket kötöttek rá, fölmásztak, és akkor úgy beugrottak a folyóba. And so that area also has that name, Vṛndāvana. És akkor ezt a részt is hívják Vṛndāvannak. Although the actual Vṛndāvana, one of the 12 forests, is on the other side. Bár az igazi Vṛndāvana, ami a 12 erdő egyike, az a túloldalon van. And that's where it's known for where Krishna and Srimati Radharani were married, technically. És ezt úgy ismerik, mint az a hely, ahol technikailag összeházasodott Srimati Radharani és And Krishna. here by this Vṛndāvana, cowherd boys, they used to also wrestle. És ennél a Vṛndāvanánál a tehénpásztor fiúk birkózni is szoktak. They had a wrestling arena. Volt egy ilyen birkózó arénájuk, And they would wrestle over there. és ott szoktak birkózni. And Krishna and Srimati Radharani also wrestled over there. És Krishna és Srimati Radharani is birkózott ott. Now, then you cross to the other side. He must have taken a boat. És akkor átkelt a túloldalra, ami azt jelenti, hogy valószínűleg egy csónakkal And there is átment. Vṛndāvana. És ott van Vṛndāvana. So Vṛndāvana really is named after Lord Balaram. Vṛndāvant azt az úr Balarámról nevezték el. And then now here are the 5 forests that are connected with Lord Balaram. És akkor ott van az az 5 erdő, ami az úr Balarámmal áll kapcsolatban. Vṛndāvana, Vṛndāvana, Srivan, Lohavan, and Mahavan. Those are the 5. Ez az 5. Sri Caitanya Mahaprabhu then visited Srivan and Lohavan. He then went to Mahavan and saw Gokula, the place of Lord Krishna's early childhood pastimes. Mahavan is called Mahavan because it's a very great forest, big forest. Mahavant azért hívják Mahavannak, mert nagyon hatalmas, egy nagy erdő. And of course there are so many pastimes in these places. És persze rengeteg kettelés történik ezeken a színhelyeken. But Mahavan is the birthplace of Lord Krishna. De Mahavan az Úr Krishna születésének a helye. So, in the next verse says, upon seeing the place where the twin Arjun trees were broken by Sri Krishna, Sri Caitanya Mahaprabhu was moved to great ecstatic love. That place is still there. Az a hely még mindig ott van. And the Mother Yashoda's churn, that is also there. És Jasoda mamának a köpülő edénye is ott van még. It's sort of stone. Kőből van. It's a question of whether was it stone or did it actually become stone over the millennia. Kérdéses, hogy eredetileg is kőből volt, vagy kővé vált az évmilliók során, évezredek során. Here was the place of Jamal Arjun, where the 2 trees, of course devotees know that pastime very well. Itt volt az a hely, ahol a Jamala Arjuna fák voltak, ezt a kettelést jól ismerik a bakták. And you can see it's really quite a distance from the current palace. És láthatjátok, hogy elég messze van a jelenlegi palotától. Which by historical records is not actually the original place where Nanda Maharaj's palace was. Ami történelmi feljegyzések szerint nem az eredeti helye annak, ahol Nanda Maharaj palotája állt. That was a few hundred meters further on. Ez egy pár száz méterrel tovább van. But Aurangzeb dismantled it. De Aurangzeb lerombolta.
And then when it was reconstructed at a different place. És amikor újraépítették, egy másik helyen építették újra. Who's been to Gokula? Ki volt Gokulában? No one's been to Gokula. Senki nem volt Gokulában. Oh, yeah, Gokula is a wonderful, wonderful place. Gokula egy nagyon csodálatos hely. After seeing Gokula, Sri Caitanya Mahaprabhu returned to Mathura, where he saw the birthplace of the Lord. While there, he stayed at the house of the Shanodiya Brahmana. So, this is Lord Chaitanya is not going whimsically, and of course this is really an abbreviated version. De az Úr Chaitanya nem szeszélyesen megy ide-oda, de persze ez egy rövidített verzió. I'm just thinking, in one of the biographies of Lord Chaitanya, the parikram is very elaborately described. Az Úr Chaitanya egyik életrajzában nagyon részletesen van leírva a parikrám. And the many pastimes that Lord Chaitanya enacted at all of these different holy places. Azzal a sok ketteléssel együtt, amit az Úr Chaitanya bemutatott ezeken a szent helyeken. But what I was going to say is that parikrama of Vṛndāvana is not just helter-skelter. There's a systematic route. De amit mondani akartam, hogy a Vṛndāvana parikrám az nem csak ilyen össze-vissza van, hanem van egy rendszere az útnak. Lord Chaitanya is following that systematic process. És az Úr Chaitanya ezt a szisztematikus folyamatot követi. Take bath at Vishramghat. Meg kell fürödni Vishramghatnál. And then you start with Madhuvan and Talavan and so on. És akkor elkezded Madhuvannal, Talavannal, stb. And you finish with Mahavan, cross back over the Jamuna. És Mahavannal fejezed be, átkelsz a Yamunán. And then again take base at Vishramghat, take bath. Újra megfürdesz Vishramghatnál. See Krishna's birthplace. És megnézed az Úr Krishna születési helyét. And there's more than just the 12 forests. És nem csak a 12 erdő There van. are Van, these are called the different forests, Van of Vṛndāvana. Vannak ezek a különféle vanák, erdők Then Vrindavanban. there's the Upavan, which are the subforests. Aztán vannak upavanok, ilyen alerdők. And then there's Upavan, which are even smaller forests. És aztán vannak upavanok, amik ilyen még kisebb erdők. So they're almost like sort of garden size. Olyan kertméretűek. And something in the range of 168 altogether. És összesen ilyen 168 van körülbelül. Many are, there's nothing there that really represents the original features of those places. Sok helyen semmi sem emlékeztet az eredeti helynek a jellemzőire. Like Talavan. Mint Talavan. When I first went there was one tal tree left. Amikor először oda mentem, egy talafa volt ott. Now there's none. Most nincs ott egy sem. So you go there and you say this is Talavan, but they're just agricultural fields. There's no forest. No oda trees. mész és mondják, hogy ez Talavan, de csak ilyen szántóföldek vannak, nincsenek fák. And while there, he stayed at the house of the Shanodiya Brahmana. És amíg ott volt, a Shanodiya Brahmana házában lakott. You'll remember this was the Brahmin disciple of Madhavendra Puri. És emlékeztek, hogy ez Madhavendra Puri Brahmana tanítványa. Lord Chaitanya already once ate at his home, and he accompanied Lord Chaitanya on parikrama. Az Úr Chaitanya evett az ő otthonában, és ő tehát a társaságába szegődött a parikrámon, ez a brahmana. Most likely he was very expert in the different holy places.
Nagyon valószínű, hogy nagy szakértője volt a különféle szent helyeknek. And so he showed Caitanya Mahaprabhu each place and described what took place there. És megmutatta a szent helyeket Sri Caitanya Mahaprabhunak, és leírta, hogy mi történt ott. For me it's very interesting that she doesn't have a name. Nekem nagyon érdekes, hogy nincs neve. So that Kaviraj Goswami didn't know what his name was. Kaviraj Goswami nem tudta, hogy mi a neve. Balabhadra Bhattacharya, when he came back to Jagannath Puri and told about the pastimes, he said, well, I forgot what his name was. És amikor visszamentek Puriba, és Balabhadra Bhattacharya elmesélte a keftelést, akkor mondta, hogy hát nem, elfelejtettem, mi a neve. It's mysterious considering there are so many names of devotees all throughout Caitanya Charitamrita. There's just list after list of devotees. Ez elég varázslatos, főleg ha figyelembe vesszük, hogy az egész Caitanya Charitamritában rengeteg baktának le van írva a neves, ilyen egész listák vannak. And another devotee is going to come. His name is Krishna Das, and his name is recorded. És fog jönni egy másik bakta, akinek a neve Krishna Das, az ő neve fel van jegyezve. But for some reason, this devotee just remains named as the Shanodiya Brahmana. De valamilyen oknál fogva ezt a baktát csak úgy nevezik, hogy a Shanodiya Brahmana. And of course, he lived in Mathura. És ő Mathurában élt. So seeing a great crowd assembled at Mathura, Sri Caitanya Mahaprabhu left and went to Akrura Tirtha. He remained there in a solitary place. Now, Akrura, from Mathura, if you go along the bank of the Jamuna, going towards Vṛndāvana, Panchakoshi Vṛndāvana, then you come to Akrura Tirtha. Mathurából, hogyha a Jamuna partján Vrindávan felé haladsz, akkor elérsz Akrura Tirtába. This was where Akrura took bath. Ez volt az, ahol Akrura megfürdött. So he took his bath there as he was taking Krishna Balaram to Mathura. Ott fürdött meg, miközben Krishnát és Balarámot Mathurába vitte. And this was also the place where, after lifting Govardhan Hill, Krishna took the Brijbasis and showed them the spiritual world, showed them Goloka Vṛndāvana. És ez volt az a hely is, ahova Krishna Govardhan hegy felegyemelése után elvitte a Brijbasikat, és megmutatta nekik Goloka Vṛndāvant, a lelki világot. So it's interesting to note that Caitanya Mahaprabhu wanted to be alone. Ez érdekes tudni, hogy Caitanya Mahaprabhu egyedül akart lenni. Although he's traveling and preaching and giving his association to so many others, especially when he came to Vṛndāvana, he wanted to be in a solitary place. Bár a társaságát adta annyi mindenkinek, és utazott és prédikált, amikor Vrindávanban ment, akkor egy magányos helyen szeretett volna lenni. Which means that going to Vṛndāvana and being alone and just chanting Hare Krishna, because that's all Lord Caitanya would do. He would chant japa. Ami azt jelenti, hogy ott lenni Vrindávanban, és egy magányos helyen énekelni a Hare Krishnát, ezt csinálta az Úr Caitanya, csak japázott. Is all right. Ez rendben van. But Lord Caitanya didn't stay in Vṛndāvana to chant japa. De az Úr Caitanya nem maradt Vrindávanban, hogy japázzon. He stayed there for some time, and then he went back and continued on with his preaching all the way back to Jagannath Puri. Oda ment, ott maradt egy darabig, aztán pedig visszament és folytatta a prédikálását Jagannath Puriban. So when devotees go to Vṛndāvana, Szóval amikor a bakták Vrindávanba mennek, who's been to Vṛndāvana? ki volt Vrindávanban? Okay, now well, we don't have everybody, that's for sure. So I hope everyone gets to go, but you're in Vṛndāvana here. Nem mindenki, remélem, hogy sikerül elmennetek, de itt van Vrindávan. Itt vagytok Vṛndāvanban. Itt vagytok Vrindávan. Devotees should dedicate some of their time to chanting.
akkor a bakták áldozzák az idejük egy részét a dzsapázásra. So parikrama, Lord Caitanya did parikrama. Parikrám, az Úr Caitanya parikrámozott, And then concentrate on your spiritual life. és a lelki életre koncentrált. And this is what Caitanya Mahaprabhu did, and this was the example that he set for devotees. Ezt tette az Úr Caitanya Mahaprabhu, és ezt a példát állította a baktáknak. Next day, Caitanya Mahaprabhu went to Vṛndāvana and took his bath at Kaliya Lake and Prashkandana. Kaliya Lake is, well, you may know where Kaliya Ghat is on the Parikram Marg. A Kália tó, hát tudjátok, hogy hol van a Parikrám úton Kália gát. It's just very, very close to Madan Mohan Temple. Nagyon közel a Madan Mohan templomhoz. And the Jamuna is quite far from there now. És most elég messze van onnan a Yamuna. If you go there, then you have to cut across agricultural fields and to get to the Jamuna. Át kell vágnod szántóföldeken, hogy a Yamunához érj. I've never seen the Jamuna in its original bed. Soha nem láttam a Yamunát az eredeti ágyában. If you go up to the Madan Mohan Temple, Hogyha fölmentek a Madan Mohan templomhoz, and you look down és lenéztek, on the Parikram Marg, it becomes very obvious that this was a riverbed. lenéztek a Parikrám útra, akkor elég nyilvánvalóvá válik, hogy ez egy folyómeder. So and there used to be this lake. És ott régen volt ott ez a tó. The lake seemed like it was both an underwater lake, excuse me, no, not underwater, well, yeah, there was a lake underneath, there was a cave. Tehát úgy tűnik, hogy volt ott egy barlang is, és abban a tó. And it was also sort of large on the top. És a fölül is, a látható része is nagy volt. So Kaliya Lake is over there, and Prashkandana is coming back. It's just at the foot of Dvadasaditya Tila. That's the hill upon which Madan Mohan Temple is. Szóval ott van a Kália tó, és visszafelé a Praskandana, az ott van a Dvadasaditya Tila lábánál, ahol pedig a Madan Mohan templom van. Because Krishna was in the water for a long time, he got very cold. Mivel Krishna sokáig volt a vízben, nagyon fázott. I don't remember what time of the year that took place, but obviously if he was cold, the water was chilly. Because in the summer, it's anything but cold. Nem emlékszem, hogy ez milyen évszakban történt, de hogyha hideg volt a víz, tehát akkor az azt jelenti, hogy hideg volt a víz, nyáron viszont egyáltalán nem hideg. So Krishna then came to the top of Dvadasaditya Tila in order to get some sun. És ezért Krishna fölment a Dvadasaditya Tila tetejére, hogy a napon legyen. And then actually the sun god came and he warmed Krishna. És akkor jött a napisten és fölmelegítette Krishnát. Then Krishna got so warm that he started to perspire. És akkor Krishnának olyan melege lett, hogy elkezdett izzadni. So his perspiration flowed down the hill. És az izzadsága lefolyt a dombról. And then at the bottom of the hill, it doesn't exist anymore, but at the bottom of the hill there was a little lake. És akkor ott a domb alján lett egy kis tó, ami ma már nem látszik, And that's létezik. Prashkandana. És ez Praskandana. That is from the perspiration of Krishna's body. Krishna izzadságából. And there's also a place where there is a rose garden. És van egy hely, ahol egy rózsakert is van. And Srimati Radharani, they would press
they would press the petals of the rose and make ink. És így összepréselték a rózsának a szírmait, és abból készítettek Srimati Radharaniék And that's what tintát. she would write letter to Krishna. És azzal írt levelet Krishnának. After, interesting, Prabhupada here quotes Bhakti Ratnakar. Érdekes, hogy itt Prabhupáda Bhakti Ratnakárt idézi. He cites Bhakti Ratnakar a lot because there's the description of the parikrama of Shyamananda Pandit and Srinivasacharya around Vṛndāvana. Azért idézi sokat a Bhakti Ratnakárt, mert az leírja Shyamananda Pandit és Srinivasacharya parikráját Vṛndāvanban. They're very extensively. Nagyon részletesen. But it says when one takes a bath in Kaliya Radha, which is Kaliya Lake, he is freed from all sinful activities. One can also be successful in business by bathing in Kaliya Radha. So these holy places have both material and spiritual benefits. Ezeknek a szent helyeknek anyagi és lelki áldásai is vannak. Depends what you want. Attól függ, mit akarsz. Because most people will want both. Persze a legtöbb ember mindkettőt akarja. Freed from sinful activities and successful business. Megszabadulni a bűnös visszahatásoktól és sikeresnek lenni az üzleti After életben. seeing the holy place called Prashkandana, Sri Caitanya Mahaprabhu went to Dvasaditya. He went up the hill. From there he went to Keshitirtha, and when he saw the place where the rasa dance had taken place, he immediately lost consciousness due to ecstatic love. So from Madan Mohan Temple, at this time Madan Mohan Temple is not there. Akkoriban nem volt ott a Madan Mohan templom. This will come later when Sanatana Goswami moves there. Ez később épül, amikor Sanatana Goswami oda költözött. But just a couple of hundred yards downstream again, then there is Keshi Tirtha, which is where Krishna killed Keshi. De pár száz méterrel odébb ott van Keshi Tirtha, ahol Krishna megölte Kesit. And devotees, when they do parikrama of Vṛndāvana, then they always go past there. És a bakták, amikor Vṛndāvan parikrámon sétálnak, mindig elmennek mellette. There's the tree. There's actually still the original big it's a kadamba tree. Még mindig ott van az eredeti hatalmas kadambafa. And under which Keshi was killed. Ami alatt Kesit megölte. And they usually do from there. The Jamuna now comes right out to Keshi Tirtha. És akkor ott a Yamuna kijön Keshi Tirthához. Unfortunately, so does sewage from Vṛndāvana. Sajnos ez igazából szennyvíz Vṛndāvanból. And then when you go in towards the town, then of course there was no town at that time. És akkor ha bemész a város felé, persze akkoriban nem volt város. But for instance, if you were going into town and you'd come, then you come to there's different places of the rasa dance. De ha bemennél a város fele, akkor ott a rasa dance-nak különféle So színhelyei vannak. there's rasa dance where we have Seva Kunj, just like we have over here. Van a rasa tánc ott, ahol Seva Kunj van, mint itt is, ahogy van nekünk. Then there's rasa dance, which is on the other side of the Jamuna, this very big sandy area. Aztán van rasa tánc a Yamuna túloldalán, ezen a nagy homokos fövenyen. So since it doesn't say that he crossed the river, I take it that it's at Seva Kunj where he went. Mivel nem mondja azt, hogy átkelt volna a folyón, azt gondolom, hogy itt Seva Kunjról van szó.
When the Lord, yes, he immediately lost consciousness due to ecstatic love. When the Lord regained his senses, he began to roll on the ground. He would sometimes laugh, cry, dance, and fall down. He would also chant very loudly. Being thus transcendently amused, Sri Caitanya Mahaprabhu passed that day happily at Keshi Tirtha. In the evening, he returned to Akrura Tirtha, where he took his meal. So this talks about Lord Chaitanya's first visit there. Tehát itt ez arról beszél, mikor az Úr Chaitanya először látogatott oda. It's very interesting how Prabhupada translates this. He says, Eirange, that he's exhibiting ecstatic loves, and he says he was transcendently amused. Ez nagyon érdekes, hogy Prabhupád fordítja ezt, amikor így extatikus szeretetet nyilvánított meg, akkor azt írja, hogy transzcendentálisan szórakozott. The next morning, Caitanya Mahaprabhu returned to Vṛndāvana and took his bath at Chirgat. He then went to Tentulital, where he took rest. I'm just trying to remember whether Chirgat is before Imlital or after. Tentulital means Imli, what we call Imlital now. Tentulital az, amit ma Imlitalnak hívunk, és próbálok visszaemlékezni, hogy Chirgat előtte van, vagy utána. Now there are two Chirgats. De két Chirgat van. Chirgat is where Krishna stole the clothes of the gopis. Chirgat az, ahol Krishna ellopta a gópik ruháit. What we read about in Krishna book, in Srimad Bhagavatam, is not this Chirgat. Amiről olvasunk a Krishna könyvben, vagy a Srimad Bhagavatamban, az nem ez a Chirgat. The Chirgat of Srimad Bhagavatam is way, way up the river. Az a Chirgat, amiről a Srimad Bhagavatam ír, az sokkal-sokkal fentebb van a folyón. And this Chirgat has a similar pastime. És ezen a Chirgaton is történt egy hasonló kettelés. But you know that Krishna stole the clothes of the young gopis. De ott Krishna a fiatal gópik ruháit lopta el. So when the older gopis heard about this, they were a little, internally they were a little envious. Well, why he didn't steal our clothes? És amikor az idősebb gópik hallottak erről, akkor úgy belül egy kicsit irigyek voltak, hogy miért a mi ruháinkat miért nem lopta el. So of course Krishna knows everything that's going on. Persze Krishna tud mindent, ami történik. So once when they came bathing here, Szóval egyszer, amikor ide jöttek fürödni, then Krishna did the same thing and he stole their clothes. Krishna ugyanazt csinálta, és ellopta a ruháikat. And in Lalita Madhava, there's one scene Lalita Madhavában van egy jelenet, where Satyabhama and Krishna are together in Nava Vṛndāvana, in New Vṛndāvana. amikor Satyabhama és Krishna együtt vannak Nava Vṛndāvanban, új Vṛndāvanban, Which is forgot the word, which is a copy of Vṛndāvana in Dwarka. ami Vṛndāvannak a másolata Dvárakában. And so by this time, Satyabhama and Krishna recognize each other. Addigra Satyabhama és Krishna felismerték egymást, That she's Radharani. hogy ő Radharani. Rupa Goswami just calls her Radha, doesn't call her Satyabhama. Rupa Goswami egyszerűen Rádának szólítja, nem hívja Satyabhamának. And so they go into this cave. Bemennek ebbe a barlangba, And on this cave, on the wall of the cave, there are paintings of Krishna's pastimes. és a barlang falán ott vannak festmények Krishna ketteléseiről. And they discuss, they go from all the pastimes and they discuss them. És egyik kettelésről a másikra mennek és megbeszélik őket. And then they come to this pastime. És elérnek ehhez a ketteléshez.
And Krishna says, oh, look, here's another pastime. És Krishna azt mondja, hogy nézd, itt egy másik And he kettelés. says, oh, who's this gopi? És mondja, hogy hé, ki ez a gópi? And Radharani just pushes him over, just don't be cheeky. És akkor Radharani így odébb löki, hogy hát ne legyél ilyen Szemtelen. szemtelen. So that's here. Ez van itt. And he went to Imligat, Tentuligat. Tehát elment Imilitába, Tentulitába. This is all just this is just a little further downstream from Keshigat. Ez egy kicsit lejjebb van Késigától a Yamuna áramlata. The tamarind tree named Tentulital was very old, having been there since the time of Lord Krishna's pastimes. Beneath the tree was a very shiny platform. This tree was alive even when we first started to go there. Ez a fa még élt, amikor először oda járt. 5,000 years old. 5000 éves. But monkeys here were so aggressive and they would always play on it that actually now it's dead. De a majmok itt nagyon agresszívek voltak, és emiatt most már meghalt. But the trunk of the tree is there. De a törzse még ott van. And now it's covered in a cage and protected. És egy ilyen ketrecbe be van zárva. And yeah, it's as tall as to the ceiling. Olyan magas, mint itt a plafon. That much of it is there. Annyi ott van. But it's passed away. De eltávozott. Unfortunately. Sajnos. So Caitanya Mahaprabhu sat under this tamarind tree. És Caitanya Mahaprabhu ott ült ez alatt a tamálfa alatt. Tentulital. And this would be the place of his regular japa. És rendszeresen így dzsapázott. Since the river Jamuna flowed near Tentulitala, a very cool breeze blew there. While there, the Lord saw the beauty of Vṛndāvana and the water of the river Jamuna. I mean, I don't know why Kaviraj Goswami writes about Shitala Shamira, which means cool breeze. Nem tudom, hogy miért, de Kaviraj Goswami ír erről a Shitala Samiráról, ami azt jelenti, hogy hűvös szellő. This is like January. Ez januárban volt. So if you've been to Vṛndāvana in January, there's nothing else except cool breezes. Szóval, hogyha januárban elmész Vṛndāvanba, akkor nincs semmi más, csak hűvös szellő. Perhaps the weather was more moderate at that time. Lehet, hogy akkor mérsékeltebb volt az időjárás. Because Vṛndāvana is very close to the Rajasthani desert. Mert Vṛndāvan nagyon közel van a rajasztáni sivataghoz. And the Rajasthani desert has been encroaching for a long time. És a rajasztáni sivatag nagyon régóta így terjed. So you know, deserts get very hot during the day and they get freezing cold at night. És a sivatagok azok nagyon felforrósodnak napközben, éjszaka pedig nagyon hideg van, fagy. But yes, here, Shitala Shamira, Dira Shamira Jamuna Tira Vasantavani Vannamali. Is a cool breeze, and Caitanya Mahaprabhu would sit under that tamarind tree, and he saw the beauty of Vṛndāvana and the water of the Jamuna. So because it's flowing right there. Szóval ott ült, és látta Vṛndāvan szépségét és a Yamuna vizét, ami pont ott folyik. Caitanya Mahaprabhu used to sit beneath the old tamarind tree and chant the holy name of the Lord. At noon, he would return to Akruya Tirtha to take lunch. So this is nice sort of sadhana. Lord Chaitanya's living at the Akruya Tirtha, and early in the morning he comes to Vṛndāvana. He takes bath at one of the holy places, and then he sits by Imlital and he just chants japa.
Ez egy nagyon jó szadana, hogy az Úr Caitanya Akrura Tirtán elszállt meg, és akkor kora reggel hajnalban bement Vṛndāvanba, megfürdött valamelyik szent helyen a Yamuna partján, aztán leült Imilitálnál, és csak dzsapázott. And then he would go back for lunch to Akrura Tirtha. És aztán visszament ebédelni Akrura Tirtához. Lunch, in the winter time, sadhus eat at 11:30 in the morning. Hát ebéd, tehát télen a száduk 11:30-kor esznek reggel. The sun is highest. Akkor van a legmagasabban a And nap. spring and some they eat at like 12:30. Vagy igen, tavasszal, akkor viszont olyan 12:30 körül ebédelnek. And so Caitanya Mahaprabhu would, this is sort of the Indian system, it's only in the West that people eat in the mid-afternoon, 2 o'clock, 3 o'clock in the afternoon. Tehát ez az indiai rendszer, csak nyugaton van az, hogy az emberek délután 2-3 körül esznek. So he would go back and Balabhadra Bhattacharya or some other Brahmins would have cooked lunch by then. Szóval visszament, és addigra Balabhadra Bhattacharya vagy valamilyen más brahmana megfőzött. All the people who lived near Akrura Tirtha came to see Caitanya Mahaprabhu, and due to the large crowds, the Lord could not peacefully chant the holy name. So from Imlital to Akrura Tirtha is like a 45-minute walk. Imilitálból Akrura Tirtára körülbelül 45 perces a séta. And then considering how tall Lord Caitanya is, it's probably shorter. És tehát az Úr Caitanya, hogyha emlékszünk, hogy milyen magas volt, akkor hát láthatjuk, hogy ez feltűnő volt. Caitanya Mahaprabhu, instructed devotees in Navadvip already to chant 64 rounds. Az Úr Caitanya Navadvipban már arra utasította a baktákat, hogy dzsapázzanak 64 kört. I've never read anywhere how many rounds Lord Caitanya chanted. Soha nem olvastam sehol, hogy hány kört dzsapázott az Úr Caitanya. But he chanted. De dzsapázott. And usually on a knotted piece of cloth. És általában egy ilyen ruha, vagy ilyen rongydarabon, amire csomókat kötött. Or the count on their fingers. Vagy pedig az ujjukon számolták. I don't know why. It was only during the time of the Goswamis that sort of japa malas became customary. Nem tudom miért, de csak a Goswamik idején terjedtek el a japamalák. Because it's in Shastra how to actually make it, what it should be made out of, whether it's lotus seeds or tulsi beads or rudraksha beads, but mala is standard information in Shastra. Mert benne van a sásztrában, hogy kell elkészíteni ezeket a malákat, hogy miből, lótuszmagból, tulasi gyöngyből, vagy pedig rudráksából, de ez ilyen általános információ a sásztrában. But we know that Goswamis were chanting on beads because their beads are there. De tudjuk, hogy a Goswamik malákon dzsapáztak, mert megvannak a maláik. And now all the people, or at least the villagers who lived around Akrura Tirtha, they started to come to see Lord Caitanya. És akkor most a falusiak, akik Akrura Tirtha körül éltek, ők elkezdtek jönni, hogy lássák az Úr Caitanyát. First he went from Mathura because there were so many crowds there. Először azért ment el Mathurából, mert olyan nagy volt a tömeg. They came to Akrura Tirtha for peace. Eljött Akrura Tirtába, hogy békében legyen. And now there's so many people there, so from here he's going to Imlital. És ott annyira sokan voltak, hogy akkor innen elment Imlitálba. Therefore Caitanya Mahaprabhu would go to Vṛndāvana and sit in a solitary place. It was there that he chanted the holy name until noon. In the afternoon, people were able to speak to him. The Lord told everyone of the importance of chanting the holy name, which means Lord Caitanya would return for his lunch. After lunch he would take rest. Ami azt jelenti, hogy az Úr Caitanya visszament ebédelni, és ebéd után lepihent. Because that was always his custom. And after he would get up, then he would
people would come and then he would preach. He would tell them the importance of chanting Hare Krishna. Mert ez volt a szokás, és aztán utána jöttek az emberek, és prédikált nekik, elmondta nekik a Hare Krishna mantra éneklésének a fontosságát, jelentőségét. During this time, a Vaishnav named Krishnadas came to see Sri Caitanya Mahaprabhu. He was a householder belonging to the Kshatriya caste, and his house was located on the other side of the Jamuna. After bathing at Keshi Tirtha, Krishnadas went to Kaliyadaha and suddenly saw Sri Caitanya Mahaprabhu sitting at Imlital, Tentulital. So now we hear the story about this Krishnadas. He was a resident of somewhere on the other side of Jamuna, and he had came to bathe. He bathed at Keshi Tirtha. There must have been nice already ghats over there. Szóval most halljuk ennek a Krishnadasnak a történetét, aki a Yamuna túloldalán lakott valahol, és jött fürödni Kési Tirtához, és valószínűleg nagyon szépen felépített fürdőhelyek voltak ott. Some ghats. Legalábbis valamennyi. Upon seeing the Lord's personal beauty and ecstatic love, Krishnadas was very astonished. Out of ecstatic love, he offered his respectful obeisances unto the Lord. So Lord Chaitanya was, when he was chanting Hare Krishna, he was exhibiting ecstatic symptoms, and so he offered his obeisances. Az Úr Chaitanya, amikor dzsapázott, akkor extatikus szimptomákat nyilvánított meg, és ezért ő felajánlotta a hódolatát. Sri Caitanya Mahaprabhu asked Krishnadas, "Who are you? Where is your home?" Krishnadas replied, "I'm a most fallen householder. I belong to the Rajput caste, and my home is just on the other side of the river Jamuna. However, I wish to be the servant of a Vaishnava. Today, I have had a dream, and according to that dream, I've come here and found you." Elsewhere, the dream is described where Krishnadas dreamt of Chaitanya Mahaprabhu. Máshol leírják az álmot, amiben Krishnadas Chaitanya Mahaprabhuról álmodott. And in his dream, Lord Chaitanya told him to come to him. És álmában az Úr Chaitanya mondta neki, hogy jöjjön oda. Sri Chaitanya Mahaprabhu then bestowed upon Krishnadas his causeless mercy by embracing him. Krishnadas became mad with ecstatic love and began to dance and chant the holy name of Hari. Prema mata haila se nache bale Hari. This is the special mercy of Chaitanya Mahaprabhu's appearance. Ez Chaitanya Mahaprabhu megjelenésének a különleges kegye. Is that Lord Chaitanya would bestow love of God upon people that he met, just like that. Hogy az Úr Chaitanya Isten szeretettel áldott meg embereket, akikkel találkozott csak így egy pillanat alatt. Never met this Krishnadas before. Soha nem találkozott korábban ezzel a Krishnadasszal. All of a sudden, this person appears, offers obeisances. Hirtelen megjelenik ez a személy, és a hódolatát ajánlja. Lord Chaitanya embraces him, and by embracing him, he infuses him with prema, described here. Az Úr Chaitanya megöleli őt, és az ölelésével átítatja prémával, ahogy ez itt le van írva. So that's the difference between Krishna consciousness during Chaitanya Mahaprabhu's time and the present time. Ez a különbség a Krishna tudat között a Chaitanya Mahaprabhu idejében és jelenleg. That in Chaitanya Mahaprabhu's time, if you got to see Lord Chaitanya, then you also got either Bhava Bhakti or Prema Bhakti. Chaitanya Mahaprabhu idejében, hogyha láttad az Úr Chaitanyát, találkoztál vele, akkor megkaptad vagy a Prema Bhaktit, vagy a Bhava Bhaktit. Just like that. Csak így. Now you have to work for it. Most meg kell érte dolgozni. You can get it just like that. Megkaphatjuk csak így. We just have to chant Hare Krishna the right way. Ami azt jelenti, hogy csak megfelelően kell énekelnünk a Hare Lord Krishnát. Chaitanya is still giving it, but he's giving it in a different way. Az Úr Chaitanya még mindig adja, de más módon adja. Krishnadas returned to Akrura Tirtha with the Lord
and remnants of the Lord's food were given to him. This was sort of a standard practice. Devotees were able to share Caitanya Mahaprabhu's remnants. Egy általános gyakorlat volt, hogy a bakták megosztoztak az Úr Caitanya Mahaprabhu maradékain. The next morning, Krishnadas went with Sri Caitanya Mahaprabhu to Vṛndāvana and carried his water pot. Krishnadas thus left his wife, home, and children in order to remain with Caitanya Mahaprabhu. This is sort of Vedic culture, is that at some point Brahmins would leave their home. Ez volt a védikus kultúra, hogy egy ponton a brahmanek elhagyták az otthonukat. Kshatriyas also. Kshatriyák is. But then they would go with their wives. De akkor általában a feleségükkel mentek. And not all Brahmins left their wives behind, but some of them did, and they just took sannyas. És a brahmanek közül sem mindenki hagyta ott a feleségét, de volt, aki igen, és szanyászt vettek. So traditionally in Varnashram, Brahmins take sannyas. Szóval a Varnashramban tradicionálisan a brahmanek vesznek szanyászt. And they go. És elmennek. Last night I was talking with someone, I was telling them the story of Sridhar Swami, the commentator on Srimad Bhagavatam. Tegnap éjjel beszélgettem valakivel, és elmondtam neki Sridhar Swami történetét, aki a Srimad Bhagavatam kommentátora. He was a grihasta. Ő egy grihasta volt. His child had just taken birth. Akkor született meg a gyermeke. But he was really quite inspired to just go and take sannyas. De nagyon inspirált volt, hogy csak menjen és fogadja el a szanyászt. But he was worried how will my family be maintained. De aggódott, hogy lesz fenntartva a családom. So as he was thinking, there was one little tiki, a baby just took birth and fell down on the ground. Tiki. Yeah, a little lizard. És ahogy ezen gondolkodott, egy pici gyík, ami épp akkor született meg, így leesett. Gecko. Egy gecko. So, but we call them tiki-tikis, because that's the noise they make. Azért hívjuk tiki-tikinek, mert ilyen hangot adnak. And so this little tiki fell down. Szóval ez a kis tiki leesett. And it's just taken birth and was just lying there. És épp akkor született, és ott feküdt. And as he was lying there, this ant came past him. És ahogy ott feküdt, akkor elment mellette egy hangya. And immediately spontaneously jumped out and ate the ant. És így spontán módon kiugrott és megette. So Sridhar Swami thought, here's this helpless little baby, and Krishna's taking care of him. És akkor Sridhar Swami gondolta, hogy hát itt van ez az elesett kisbaba, és Krishna gondoskodik róla. Krishna takes care of everybody. Krishna mindenkiről gondoskodik. So he'll also take care of my child and family. Úgyhogy az én gyermekemről és családomról is gondoskodni fog. So he left. És elment. Socially, this type of stuff doesn't go down very well. Egy társadalmilag ez a lépés nem igazán tetszetős. Only sannyasis believe in this kind of thing. Csak a szanyászik hisznek ilyesmiben. And that's why they're not very popular. Ezért nem vagyunk túl népszerűek. They encourage grihastas to do that. Mert bátorítják a grihasztákat, hogy ezt megtegyék. Of course, under the right conditions. Persze, megfelelő körülmények között. So now Krishnadas had left home. Most Krishnadas elhagyta az otthonát. And he was accompanying Caitanya Mahaprabhu. És az Úr Caitanya mellé szegődött. I think somewhere here, or there's a place between Imlital and Akruragat. There's a big banyan tree.
Valahol Imlittel és Akrúreget között van egy nagy banyanfa, and Lord Caitanya would stop under that banyan tree to rest. és ott megállt az Úr Caitanya, hogy pihenjen rendszeresen. And it was a wonderful place to go when you do parikrama of Vṛndāvana. Now there's sort of a Jagannath temple just nearby it, and now someone has installed the deity of Lord Caitanya there in the temple and built a wall around it. Ez egy nagyon csodálatos hely ott parikrámozni. Most valaki épített egy templomot ott az Úr Caitanya murtiával, és egy falat épített köré. So you can't so readily see it. Szóval így alig lehet látni. But we used to always go there. We used to also take rest, just lay down underneath the tree. De régebben mi jártunk arra rendszeresen, és pihentünk is a fa alatt. Vishramstan, it used to be a wonderful place, a resting place. Vishramstan, ez egy nagyon csodálatos pihenőhely volt. Where Lord Caitanya would rest. Ahol az Úr Caitanya pihenni szokott. And I'm going to stop. És most megállok. Although I was going to stop later, but the pastime is too long to do in the time that we have left. Később akartam megállni, de túl hosszú a kettelés, hogy végig meséljem abban az időben, ami van. So we'll stop here, and that gives us time to put everything away, all the equipment away. Úgyhogy itt megállunk, és akkor lesz idő elrakni a felszereléseket. And we'll continue at verse number 91. És a 91-es verssel fogjuk Next folytatni week, következő yes. héten. Well, I'm continuing, just Igen, én folytatom. question of where we are, Csak kérdés, hogy hol whether leszünk. we're here or in Budapest. Hogy itt leszünk, vagy Budapesten. So, thank you all very much, everyone, for attending. Köszönöm mindenkinek, hogy eljöttetek. We'll continue Lord Caitanya's travels through Vṛndāvana. Folytatjuk az Úr Caitanya utazásait Vṛndāvanba. Thank you all very much for all the devotees who came here to visit and see Vṛndāvana Swami Maharaj. Köszönjük a baktáknak, akik eljöttek látogatóba, és hogy lássák Vṛndāvana Swami And we'll Maharajot. depart by chanting. És énekelve fogjuk befejezni. Krishna, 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 Hey. Krishna, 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 Hey. Krishna, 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 Rakshama. Krishna, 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 Pahima. Rama, Raghava, Rama, Raghava, Rama, Raghava, Rakshama. Krishna, Keshava, Krishna, Keshava, Krishna, Keshava, Pahima. Jai Shri Chaitanya Mahaprabhu ki jai, Srila Prabhupada ki jai, Jai Nitai Gaur Premanandi.